Sziasztok, Szabiboly vagyok. Ezt a videót azok számára készítem, akik még nálam is kevésbé tudják, hogyan tervezzenek meg egy útvonalat Google Maps segítségével, illetve azt hogyan konvertálják át a Garmin navigációs eszközük számára felhasználható útvonaltervként. Először is lássuk, hogyan is néz ki egy útvonaltervezés a Google Maps-ben. Hát az alapképernyő ugye legalábbis remélem a legtöbbek számára ismerős, ahol az útvonaltervek nyílra kattintva beírjuk a kiinduló állomást. Legyen ez most a külső Szilágyi út. A térkép mutat egy pontot, nyilvánvalóan pontos címet is lehet megadni, ha valaki úgy szeretne indulni, ez most csak egy fiktív kiinduló állomás. Legyen a következő pontunk mondjuk Balassagyarmat. Hát itt azt mondja, hogy ez lejött. Nekünk ez a szép kettes útvonal, ez itt meg is felelne. Csak hogy a későbbiek folyamán nem szeretnénk útdíjas úton menni, tehát itt kivesszük az útdíjak pipát, bejelöljük az ablakban, és ő már is átnavigál minket nem fizetős utakra. A Google-nek a zsenialitása, hogy ezt az agyrém megyematricás dolgot is figyeli már, tehát hogyha valaki nem rendelkezik megyematricával, akkor ugye a Google úgy tervezi meg neki az útdíjak bepipálása után, hogy lenavigálja azokról az utakról, amelyek nem egyértelműek egyébként szerintem logikailag azt, hogy melyik fizetős, melyik nem fizetős. Én viszont jelenleg mondjuk Pest megyei matricát vásároltam, ezért szeretnék azon az úton legalább menni addig, amíg lehet a magyar matricámmal, ezért a térképen ráhúzom az egyébként fizetős útra ezt a pontot, és ez már is ránavigál a fizetősre, annak ellenére, hogy itt ugye az útdíjaknál kivettük az útdíj lehetőséget. Viszont amint lehetőséget kínál rá a térkép, lenavigál minket az útról, emiatt a következő pontot megint áthúzzuk, és látszik, hogy itt is visszanavigál, Sződligetnél már megint levinne, és mondjuk Vásznál megint visszahúzzuk, mondjuk úgy ide. Abban az esetben látszik, hogy szépen a kettesen, a megye határig tudok menni a kettes úton az útvonalterv segítségével. Onnantól viszont a későbbiekben már nem fizetős úton fog navigálni. A következő meglátás, hogy ugye Balassagyarmatot, mint települést adtam meg, ilyenkor általában a település közepére benavigál minket a Google Maps, de hát nyilvánvalóan nem szeretnék Balassagyarmaton városnézésbe bonyolódni. Ezt az útvonalpontot egyszerűen az egérgomb bal gombjának a kattintásával és húzással áthelyezzük a Balassagyarmat elkerülőjére, mert hogy arra szeretnék menni, és ezek után megadom a következő útvonal célt. Ezt itt bezárjuk. Erre a plusz gombra kattintva kapunk új lehetőséget, hogy hova is mennénk. Én megadom neki mondjuk, hogy Ceredre szeretnék menni, és ő ezt gyönyörű szépen meg is teszi, hogy elnavigál minket Ceredre. Hogy legyen még egy kis kanyar a történetben, Hollókő felé venném az irányt, nem ezen az egyszerű 22-es úton mennék el Salgótarján felé, tehát megfogjuk itt ezt a pontot, és Hollókő felé lehúzzuk. Nagyon jó. Már is látszik, hogy áttervezte a dolgot a Hollókő felé kinyilvánított szándékom szerint, és áttervezte az utat. Na most, viszont én nem szeretnék a 22-esen, nem, ez 21-es, bocsánat, a 21-esen unalomig egyenesen húzogatni. Márkháza és Sámsonháza fele nagyon kellemes kis kanyargós út van, már motorosok számára lehet érdekes, ezért áthúzom a navigációs pontomat erre az útra, és már is Márkháza felé kerülünk. Szuper! És aztán Salgótarján után pedig hát a ceredi ismerős mindenkinek, ceredi kanyargászás,
Itt esetleg azt meg lehet tenni, de ezt most hagyom is egyelőre így, hogy a Cered központjába bevisz minket. A következő pont, ahova én haza szeretnék utána innen menni, megadom neki, hogy ami a kiindulási pontunk volt, hogy külső Szilágyi út, azt mondja, külső Szilágyi út, legyen az a végállomás. Tökéletes, ő letervezett, hát hazafele már az ember siet, nem kanyargászunk, bemegyünk a 21-esen, és itt látszik, ugye, mivel bepipáltuk ugye a nem fizetős utakat, a régi úton visz Haszód és Gödöllőn keresztül minket. Viszont van itt még egy kis cirkalom benne, ugye a Pest megye matricámat kihasználva, itt nem a régi Fóti úton szeretnék menni, hanem mondjuk erre tovább, Fót felé, illetve tegyük meg azt, hogy nem is Fót felé, hanem ugye a E77-esen kanyarognék vissza a külső Szilágyi felé, itt még azért ránézünk, hogy ugye jó helyre tettük-e a pöttyöt a Pest felé vezető oldalra, és már is jó irányban haladunk, és azon az úton megyünk, amin szeretnénk. Ezt az egy utat viszont ugye nem ismerem, Mátraszele felé, meg kéne nézni, hogy milyen ez az út. Erre több lehetőségünk van, utcanézet, esetleg Google Earth-nek az alkalmazása, ránézünk. Ha nagyítunk, akkor legalábbis az én alkalmazásom szerint ő elhelyez itt egy ilyen pontot, és akkor lemegy utcanézetbe. Ez az egyik lehetőség, hogy utcanézetbe lemenjünk. A másik lehetőség az, hogyha a térképnézetben vagyunk, hogy megfogjuk itt ezt a kis emberkénket, így a balegérgomb odahúz, rajta tart, elenged, és szépen oda lepottyantja az emberkénket, és ott körül tudunk nézni az úton. Itt érdekes információként figyelni kell arra, hogy a térképfelvétele, vagy a képfelvétele mikor készült a Google Street View segítségével. Hát ez 2011. decemberi, mint itt bal oldalt látszik. Az út látszik, hogy nem a legfényesebb, hogy finoman fejezzem ki magam, és hát ha már 2011-ben így nézett ki, akkor lehet, hogy mostanában még rosszabbul. Persze benne van az is, hogy felújították azóta, ezt ugye ilyen értelemben nem tudjuk. Most az egyszerűség kedvéért hagyom egyébként ezt az útvonalat benne a tervezőben. Az útvonalunk megvan, még egyszer átnézzük, arra megy, amerre szeretnénk, érdekesen pont kerek 300 km lett, és egy 4 óra 55 perces kvázi tiszta menetidőt jelez nekünk az alkalmazás. Hát erre mi egy olyan 2 órát szoktunk rárakni, nyilvánvalóan 8 órás útra kicsivel többet, a megállások, a pihenők, az esetleges látnivalók kapcsán, de viszonylag jól számolja, tehát a tiszta menetidő szempontjából ezzel az idővel lehet kalkulálni. Ennek a térképnek a megosztása a cimborákkal, vagy egy másik alkalmazással, amivel konvertálni lehet GPX-be a dolgot, úgy történik, hogy ide kattintunk, itt bal oldalt, a lenyíló ablakból megkeressük a térkép megosztása vagy beosztása, beágyazása linket. Itt kijelöljük ezt a rövid URL-t, hogy ne egy ilyen 8 oldalon keresztül levő vagy szöveges részt kelljen küldözgetni, és ezek után megnyitjuk a GPS vizualizert. Ez a gpsvisualizer.com oldalon érhető el, ez egy angol nyelvű, nagyon szuper kis alkalmazás, sokféle térképet sokféle módra lehet átkonvertálni, aki angolul tud, annak elég sok információt ad, rengeteg mindenre lehet használni. Mi most a Convert to GPX változatot választjuk, ahol a GPX formátumban szeretnénk ezt a Google Maps térképet átkonvertálni, ahol a kijelölés után jobb egérgomb, másolás, a GPS vizualizernek itt van ez a kis ablaka, ide beillesztünk, és azt mondjuk neki, hogy convert. Ő ez gyönyörű szépen átkonvertálja, itt megjelenik ezzel a zöld jellel, vagy zöld színnel maga a GPX fájl, ezt le tudjuk tölteni a készülékünkre, mégpedig úgy, hogy
jobb egérgomb, én link mentése másként szeretem, mert nagy lesz belőle a keveredés, ha nem adunk neki egy saját érthető nevet. Mondjuk kijelöljük az egyszerűség kedvéért az asztalt most, és azt mondjuk neki, hogy ez a Budapest, Cered, Budapest terv, és mentünk. Ezt szépen letölti, ez a továbbiakban az asztalon megtalálható lesz, és ezzel igazán ezeket a műveleteket be is lehet fejezni. Én ezt a térképet nyitva szoktam hagyni, vagy magamnak például elküldöm, hogy később bármikor visszakereshessem. Ez főleg külföldi utak esetén hasznos, ha egyszer sikerült egy jó útvonalat terveznünk. És ezek után belépek a Basecamp alkalmazásba. A Basecamp alkalmazásban ilyen mapparendszerű Windowsos megoldással lehet mappákat nyitni, rendszerezni, ugyanúgy jobb egérgomb beillesztés, új mappa, átnevezés, eltávolítás, mindenféle dolgot lehet vele csinálni. Nagyon hasznos, nagyon praktikus. Hát én ezt a szisztémát választottam, hogy nekem vannak ugye megvalósult utakra vonatkozó, évekre bontott útvonaltervek, vannak a tervben levő utak, évekre bontva, azon belül is ugye nyilvánvalóan az útvonalaknak a tervei, és hát most ide egy teszt mappát hoztam létre ennek a videónak az elkészítéséhez, ahova beillesztjük a GPS Visualizer által elkészített GPX fájlt, hogy azt később a Garmin készülékünkre útvonaltervként el tudjuk menteni. Épp pedig úgy, hogy file, importálás ide teszt, ugye érdemes megvizsgálni azt, hogy itt az a mappa név szerepeljen, amit tényleg szeretnénk, hogy ahova másolja. Kikeressük itt ezt a GPX fájlt, és azt mondjuk, hogy megnyitás. Ő az adatokat beimportálja, hát így ránézünk ilyen csúnya kis feketébe, szürkébe, itt látszik az útvonal, hogy ő merre tervezett. Nekem szokott ide útvonalpontokat elhelyezni, ránézünk, ugye itt kijelöli ezt a zászlót, Balassagyarmat, hát most nekem az nem kell útvonalpontként fölösleges, kitörlöm. A külső Szilágyi út kiindulási pont mondjuk megőrzöm, Ceredet pedig szintén mondjuk megőrzöm. De nem kötelező, kinek mire van szüksége. Azt látjuk, hogy ez a rendszer itt mutatja, hogy ezek az útvonalpontok, ezek az útvonalak, ezek pedig nyomvonalak. Tehát jelenleg azt a GPX fájlt, amit mi ugye beimportáltunk, azt ő nyomvonalként hozta létre, és itt látjuk, hogy a nyomvonalakra rákattintunk, akkor az elsőt ő a Balassagyarmat Cered nyomvonalnak tette, a másodikat szétbontotta a nyomvonalat egy Budapest Balassagyarmatra, és egy Cered és külső Szilágyi út útvonalra. Most ha nekünk megfelel ez a fajta felbontás, útvonalbontás, akkor oké, akkor maradhat így, de én nem így szeretném felosztani az útvonalat, tehát azt teszem, hogy kijelölök Shift gombbal, kijelölöm mind a hármat, Shift gombot nyomva tartva, úgy működik ugyanúgy, mint a Windowsba, és azt mondom neki, hogy jobb egérgomb, kiválasztott nyomvonalak egyesítése. Hát itt most föl kéne, hogy csináljunk egy új listamappát ehhez, vagy pedig maradhat ez. Én azt mondom neki, hogy maradjon ez a listamappa. Igen ám, elhúzással elhúzzuk az útvonalból a történetet, de mivel Balassagyarmatot tette az első útvonalnak, gyönyörű szépen látszik, hogy kiemeli, ha rákattintunk narancssárgával, és a második út a kezdő útvonalunk. Ezáltal ugye egy elég nagy kavalkád lenne, mert ő innen indulna ki ide, utána innen ezt az útvonalat csinálná meg ide, és a harmadikat pedig amonnan ide, tehát igen nagy kavarodás lenne. Egyszerűen ilyenkor annyit kell tenni az nyomvonalak egyesítésénél, hogy azt az útvonalat, amit ő rossz helyre tett, azt mondjuk a fel vagy a lefele nyíllal lehet mozgatni, vagy ha valamilyen nincs szükségünk, akkor ki lehet törölni. Tehát ezt most ide följakjuk, tehát az első útvonalpont a Budapest külső Szilágyi út Balassagyarmat lesz, a második útvonal Balassagyarmat Szeged, a harmadik még a Cered Budapest. Szuper.
Tehát innentől kezdve jól van az útvonalunk felfűzve, azt mondjuk neki, hogy egyesítse, oké. Ő megkérdezi, hogy elmentse a régi nyomvonalakat, én azt mondom, hogy erre nincsen szükség, nyugodtan törölje ki a régit. Megmaradt itt egy nyomvonalunk, nyomvonal 4-es névem. Viszont én azért természetesen ezt az útvonalat föl szeretném osztani, mert mondjuk megállnék valahol hosszabb ideig, és ott a GPS-t vagy kikapcsolnám, vagy másra túrázásra használnám, én ugye egy oregonos túra GPS-t használok navigációra. Ebben az esetben azt mondjuk, hogy eszközök, felosztás. És egy kis ollócska megjelenik, és nagyon érthetően és egyszerűen látszik, hogy szeretnénk felosztani. Én mondjuk Cereden osztanám fel ezt az útvonalat, tehát ő 2 nyomvonalat hozott létre, létrehozott egy Budapest-Cered, illetve egy Cered-Budapest útvonalat. Na ezt már ilyenkor azt mondom, hogy átnevezhetjük, jobb egér átnevezés, azt mondjuk, hogy Budapest-Cered, Enter, ja, ezt már használtuk, akkor a Ceredet átnevezzük Cered 1-nek mondjuk, na már ez is használatban van, szuper, akkor legyen Cered 2, és akkor ezt a nyomvonalat átnevezzük szintén Cered 2-nek, és azt mondjuk, hogy Budapest. Oké. Nagyon jó. Ebből úgy készítünk útvonaltervet, hogy kijelöljük azt a szakaszt, amit szeretnénk, hogy útvonaltervé konvertáljon. Jobb egérgomb. Útvonal létrehozása a kijelölt nyomvonal alapján. Rákattintunk, itt egy kicsit eldolgozgatik. Jó magyarosan. Itt látszik közben, hogy ő már egy útvonal létrehozásán dolgozik, és beillesztett nekünk újabb 2 útvonalpontot. Én azzal szoktam kezdeni, hogy a 2 újra létrehozott nyomvonalpontot, ami egyébként a fájlnak a neve, azt én kitörlöm, mert az nekem biztos, hogy nem fog kelleni. Igen. És rákattintunk az útvonalra. Az útvonalra rákattintva láthatjuk, hogy az útvonalirányok fület megnyitva, hogy egy 172 km-es táv lesz szerinte, 2 óra 47 perc alatt tehető meg. Ha ezt a nyomvonalat, vagy ezt az útvonaltervet átküldjük a Garmin eszközre, akkor ez már nekünk ott gyönyörű szépen ezen egyébként nem a legrövidebb úton elnavigál. Igen ám, de a tapasztalataim alapján, ha bármilyen oknál fogva útlezárás, terelés, bármi miatt letérünk el az útvonalról, akkor onnantól kezdve a Garmin eszközünk nem ezen a nyomvonalon fog navigálni minket, hanem az ő általa számolt, tehát a készüléken számolt legrövidebb úton. Emiatt praktikus útvonalpontokat elhelyezni ezen az útvonalon, hogy mindenképpen azon az úton vezessen minket végig, amin végig szeretnénk menni ebben az esetben is. Ezt úgy tehetjük meg, hogy eszközök beilleszt. Itt látszik ugye, hogy az első kezdő és a végpont közötti pontról van szó, rákattintunk, azt mondja, hogy megadjuk neki, hogy mondjuk itt menjen. Én eléggé rászoktam nagyítani, hogy például egy ilyen kétsávos úton nehogy a rossz irányba kattintson bele az ember. Hát itt ugye látszik, hogy a művelet hatására ő át fogja tervezni az útvonalat, ettől nem kell megérni, rákattintunk, hogy oké. És hogyha visszakicsintünk, akkor látjuk, hogy ő már a legrövidebb úton el is navigálna minket Cered felé. Segítségre viszont ott van nekünk a nyomvonal, amin szeretnénk végigmenni, tehát nincs más dolgunk, mint ezen a nyomvonalon pár darab útvonalpontot elhelyezni, miközben az egér scroll billentyűjét itt mozgatom, kicsinyítés, nagyítás, addig ugyanakkor a számítógépnek a leföl, meg a jobbra-balra nyíljaival lehet ugye végezni a képernyő mozgatását, csak az egyszerűség kedvéért, mert maga az eszköz itt is fönn tud egy navigációt, de ezzel mire az ember elnavigál egy helyre, addigra lemegy a nap. Tehát ugye scroll gombbal kicsinyítek, a leföl gombokkal pedig elnavigálom magamat. Hát általában, ahol olyan útvonalat látok, ahol kétesélyes, hogy merre lehetne menni, vagy valamiért másfelé navigálhatna, oda beszúrok egy-egy pontot, hogy azt mondja, hogy teszünk a biztonság kedvéért. Hopp, nem,
Itt látjuk, hogy ő engem át akart navigálni Balassagyarmatnak a belvárosán keresztül, de én a kerülőn szeretnék menni. A nyomvonal fekete vagy szürke színű csíkja ezt jelzi, tehát ide mindenképpen leteszek egy pontot, hogy arra vigyen, amerre én szeretném. És aztán megyünk tovább. Itt látszik, hogy ő megint ugye szeret felé a rövidebb utat venni, de mi lemegyünk Hólókőnek, tehát ide is leteszünk egy pontot. Itt még neki mindig az a logikusabb, ha visszamegyünk a 22-es út felé, de nem megyünk vissza, tehát leteszünk mondjuk ide egy pontot, ami szintén azért érdekes, mert itt is van egy kereszteződésünk, azután mondjuk lehet, hogy nem árt amúgy se. Ide egy pont. Ekkor már ugye rájött arra, hogy mi nem akarunk visszamenni a 22-esre biztosan. Itt rátérünk a 21-esre, ott is teszek egy pontot. Ugye jó ránagyítok, hogy látszódjon, hogy itt ugye a kétsávos út melyik oldalára megyünk. De ha mondjuk teszem azt véletlenül, nem venném észre, hogy itt kétsávos az út, és ide tennék egy pontot, akkor látszik, hogy itt valami jó nagy kavarodás történt. Úristen, mi történt? Semmi tragédia nincsen. Megoldjuk úgy, hogy az utolsó pontnál azt mondjuk, hogy eszközök, pont mozgatása, ránagyítunk, és rájövünk, hogy rossz helyre tettük a pöttyünket. Egyszerűen fogjuk, és áthúzzuk ide. És már is áttervezze az utunkat nekünk kedvező módon. Aztán visszatérünk az eszköz beilleszt menüre. Itt arra kell figyelni, hogy a utolsó pontnál figyelni kell, hogy ő hova megy. Tehát visszafele jelölünk ki, tehát lehet a két pont közé jelölést tenni, abban az esetben itt a két közelhevő pont közé tudunk betenni pontot. Ha fölfele mutat a szürke, akkor előrefele fogunk útvonalpontot elhelyezni, amit szeretnénk is, mert hogy itt ugye megint nem ment el Márkháza fele, mert ugye neki arra nem a legrövidebb, és így aztán elhelyezünk egy pontot azon az úton, amin megint csak menni szeretnénk, ide. Na, várjunk, elvesztette itt a fonalat, tehát ide rákattintunk, rá kell kattintani balegérgombbal, és úgy jelöljük ki a folytatást. Így, jó, ránagyítunk, nincs gond. Biztonság kedvéért teszünk egyet itt föl is, egyet itt Márkháza környékén. Vagy Magyarkeszi pontosan, vagy micsoda szősz, ez nem tudom. És innentől kezdve ő már minket, mondjuk azért itt mi Salgótarjánál is kivezetjük az útról a biztonság kedvéért, hogy ezen az úton menjen. Úgy. És megvan az útvonalunk Ceret felé. Így. Itt erre a kis kezecskére kattintunk, hogy onnantól kezdve húzással végig tudjuk nézni, húzással, nagyítással, minden útvonal úgy megy, ahogy szeretnénk, és ez az útvonalunk meg van tervezve. A helyzet az, hogy ha rákattintunk most újra, akkor ezeket a pontokat, amelyeket mi kijelöltünk, ugye útvonalpontokként itt narancssárga karikával jelölve, végig tudjuk nézni, hogy hova helyeztünk el pontot. Ha úgy ítéljük meg, hogy nem elég a pontoknak a száma, akkor tudunk a pontok közé ugye beilleszteni. Ha úgy látjuk, hogy rossz helyen van valami, akkor tudjuk odébb húzni, tudjuk törölni. A törlést mondjuk nem mutattam még meg, de ez teljesen értelemszerű. Itt mondjuk úgyis elég közel van egymáshoz a két pont, úgy emlékszem, igen. Tehát azt mondjuk, hogy eszközök, itt a törlés, kis radírka, azt mondjuk, hogy akkor ezt a pontot, mondjuk ezt töröld, átszámolja, és semmi tragédia nem történt, már is törölte azt a pontot. Kezecske, úgy, és akkor átnéztük. Tehát ez most útvonalként rendben van, meg lehet adni, hogy milyen színűbe, én mondjuk vörösre színezem, akkor ez vörös lesz. A navigációban persze a saját színe lesz, de azért itt a képernyőn lehet szépen útvonalakat így megkülönböztetni. Ami még érdekes és fontos, hogy milyen útvonaltervezési módot használt az eszközünk. Ez egy motorkerékpáros beállítás most jelenleg, lehet vezetés, gyalog, túrakerékpár, egy csomó mindenféle beállítások vannak. Ezeknek a paramétereit mi hozhatjuk létre. Motorkerékpár esetén nekem mondjuk a készüléken is ez van beállítva, ugye, hogy kerülje az autópályákat, és hát ennek a beállítása pedig, azt még megmutatom, úgy történhet, hogy szerkesztés, opciók, itt van a tevékenységi profil, ahol az útvonal tervezésen belül, itt most a motorkerékpár útvonal tervezésénél látszik, hogy ugye kerülje a nemzetközi főútvonalakat, kerülje a földutakat, a fizetős utakat,
kompokat és a többi. Ha megnézzük, hogy ugyanez nekem a vezetésnél, tehát az autóval megyünk, ott a fizetős utak ki vannak húzva, mert ugye van matricám, országos, így aztán nyugodtan tervezhetem arra az útvonalaimat. Igazán ennyi a beállítás, elég komplex, lehet használni. Ez az, amivel a számítógépünkön tervez az eszköz. Ne felejtsük el, hogy a saját beállításaiba a készülék ettől eltérő lehet, és ott lehetnek még problémák, de igazán arra kell ügyelni, hogy ezek a beállítások, ha lehet, akkor azonosak legyenek, és hát nyilvánvalóan ennek a térképnek a útvonalnak az átjátszása készülékre, ugye a jobb egérgomb, küldés ide, jelen esetben itt, ha be lenne dugva a Garmin készülékem, akkor itt megjelenne a Garmin készülék, amiben én a saját belső memória mappába kell, tehát arra kell rákattintani, és akkor oda küldi ezt az útvonal tervet, és akkor már a készülékünkön is lesz az útvonal terv. Hát elsőre ennyi, ezt igazándiból TG barátom kedvéért készítettem ezt a videót, remélem, hogy segítséget nyújtott neki, bármi kérdés van, várom mindenkitől szeretettel. Sziasztok!